Kezdődjék az újabb érdekfeszítő munkahét a kertben. Hello, Jet! Hello, Phil! Pedig jót dumáltunk. Napról napra csiga tempó. Gyerünk már, tunyák! Nyomás! Turbo, előzni készült. Bevágott elém! Akadj már le a rohanásról. Éld a saját életed. Van életem? Bele kéne végre törődnöd, hogy tömény nyomorúság ez a földi lét. Jaj. És akkor boldog leszek. Bár gyors lehetnék. Ó, ne! Mi történt? Mi történik velem? Te nagyon beteg vagy, de meggyógyítunk. Nincs nekem semmi bajom! Há, hogy nincs semmi bajod? Messzire vetődtél, kerti csiga. Ez az én köröm! Kész? A nevem Turbo. Ó, miért nem engem hívnak így? Ostor vagyok. És ez így a csapatom. Gyors vagyok, mint az árnyék. De az árnyékok nem feltétlenül gyorsak. Fehér árnyék. Így is látlak. A gyorsaságod és a mi tudásunk nagy dolgokat hozhat össze. A nagy verseny. Van esélyünk, baby! Induljon a világ legmenőbb futama! Ez itt egy siga? Na jó kis üdvözlés. Azok a csigák hisznek bennem. Értük csinálom. Értsd meg, egy csigának nincs esélye az autók közt. De élvezem a derülátásodat. Te autó vagy? Nem! Akkor ne bénázz, mint egy autó! Láttátok ezt? Mi lesz, hogyha holnap arra ébredsz, hogy eltűnt az erő? Ezért használom ki a mai napot. Add magát, turbósrác! Turbo. Baby, ez olyan gyors, hogy az egész világ belassul tőle. Októbertől a mozikban 3D-ben.